Jó reggelt, sziasztok! Elérkeztünk a vloghetem utolsó napjához. Most rohanok, kicsit késésben vagyok, rohanok a Cosmopolitan címlapjának a fotózására. Ez ugye eddig titok volt, de amikor ez a videó kijön, akkor ez már abszolút aktuális és publikus lesz. Úgyhogy ezt már nagyon-nagyon vártam. Ez azért elég menő dolog így a Cosmopolitan címlapján lenni, hosszú Katinka, Mihály Kenikő és Palvin Barbie után, úgyhogy ez most nekem is egy ilyen nagyon-nagyon izgalmas dolog. A fotózás után pedig ismét rohanni fogok át a Minibe, egy rendezvényre, egy kiállításra, ahol én fogok konferálni. Úgyhogy a mai napom sem lesz rövid, de holnap egy picikét tudok pihenni. A tegnap estemről annyit, hogy 1,5 órán át bontogattam a hajam, hogy most újra ilyen legyen. Hát 10-20%-át azért elvesztettem a hajamnak, úgyhogy ilyenkor jövök rá mindig, hogy akinek vékony szálú a haja, annak nagyon nem kéne erőltetni ezt az afro friszkót, de hát már mindegy. Most újra egyenes a hajam, nem sokára pedig újra afrót fogok kapni, vagy legalábbis ilyen óriási kreppeltet. Most találjuk ki, hogy melyik lesz majd a címlapszett. Most egyelőre ez felső ezzel a szoknyával valószínű, de még van egy B opció is, majd megnézzük, hogy képen melyik mutat jobban. Ez nem a szett része, ez csak a melegítés miatt van, mert itt ebben a stúdióban mindig fázom, mindig nagyon hideg van, de egyébként általában az emberek nem fáznak, csak én, úgyhogy lehet, hogy velem van a baj. Igen, kezdünk is. A Cosmopolitan címlapfotózásán, ami nekem most olyan élmény, amire gyakorlatilag tényleg is vágytam. Ki voltak rakva a Cosmopolitan, még a szobámba a Cosmopolitan címlapok kedvenc sztárjaimmal. Azért is ez a fotózás nem csak mert nagyon menő szettekben vagyok, és a Cosmopolitan címlapján lehetek, hanem mert mindenki itt van, akit szeretek, akivel mostanában dolgoztam. Dorka a Slogitól, Tündi, akit már egyébként pár nappal ezelőtt ismerhettek, mert ugye volt Prágában, és itt már láthattátok a videóban, ugye a Maybelline-től. Anna a Red Lemontól, ő a menedzserem nagyjából, amióta elkezdtem így dolgozni a tévében. Johanna is itt van a Cosmopolitantól. Hogy örültök? Hogy örülnek neki? Hogy örülnek neki, hogy felvettem őket? Úgyhogy elég jó a hangulat. Emlékszem még, mikor egy jó 10 évvel ezelőtt először fotóztam Fehér Neműben, akkor még nagyon feszélyezett, hogy körülöttem van 10-15 ember, én meg ott pózolgatok Fehér Neműben. Most már viszont ugye 2 év vagyok a Slogi Fehér Nemű márka arca, és ezért, hogyha Fehér Neműben fotóznak, akkor már ez ilyen teljesen hétköznapi, de mondjuk ez annak is köszönhető, hogy általában valami jó a stáb, és már ilyen baráti szinten vagyunk velük, tehát ez most már inkább egy munka nekem, mint hogy így feszélyezzel és munkának érezzem. Jó?
Nehéz kedvencetet mondanom így az egészből, mert mindegyiket imádom valamiért, imádom az ilyen extrémebb, tűrszoknyás, farmánadrágos szeteket is, de ez általán a legközelebb a szívemhez, mert ez az Issannak egy következő darabja lesz majd az új kollekcióból, és nagyon, nagyon szerették az itthoni kollégáim is, úgyhogy készül vagyok rá. A Mini Cube-ba, a Mini Culture Cube rendezvénysorozat idei első eseményére, ahol én fogok egy kicsit konferálni majd. Luké Gabinak van most a kiállítás, és ezen kívül egyébként most a Valentinapra tervezett kollekcióját is megnézhetik az érdeklődők. Nem csak én vagyok az egyetlen ambassadorja, hanem Alex is, aki szintén itt van a rendezvényen. Alex, te miért mindig mesélj egy kicsit? Nekem egy romantikus történetem van, inkább szentimentális. Egyetemista voltam még vagy 10 éve, és akkor nagyon csóró voltam, és oda költöztem egy ilyen autó kölcsönző, vagy nem tudom mivel, ahol akkor láttam először miniket. És mondtam az akkori barátnőmnek, hogy ha egyszer lesz pénzem, akkor tudja, hogy minit fogok venni magamnak. És akkor az első kocsim nekem mini lett. Nekem is ez az első kocsim, és azóta is tartok mellett, és nagyon szeretem. Én Lisa Keszti vagyok, a Mini egyik ambassadorja. Ugye biztos vagyok benne, hogy rengeteg itt lévő, jelenlévő már nagyon sok különböző kulturális vagy divateseményen volt már itt a Mini Cube-ban, de ma este nem csak divatbemutatóval és ezzel a csodálatos kiállítással kedveskedik a Mini a jelenlévőknek, hanem egy tombolával is, nem akármilyen nyereményekkel. Vége a rendezvénynek, és ezáltal vége a mai napomnak is, ami azt jelenti, hogy most búcsúzom tőletek, legalábbis ami ezt a vlog session-t illeti erről a pörgős hetemről. Remélem, hogy tetszett életem első pár vlog videója, hogyha igen, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és írjatok meg kommentben, hogy milyen jellegű videókat szeretnétek a jövőben látni tőlem. Búcsúzom, megyek pihenni, sziasztok!